summer wind came blowing in from across the sea. It lingered there to touch your hair and walk with me. Többek között azt szeretem a hifiben, amikor valami olyan dologba botlok bele, valami olyasmit fedezek fel, ami egy meglepetésszerű, nem várt, illetve a vártnál jóval pozitívabb hatással van az itthoni rendszerem hangjára. Ilyesmi történt velem nemrégiben is. Egy hifis kiegészítőt volt alkalmam kipróbálni, méghozzá hangfal rezgéscsillapító talpakat. Sziasztok, Kádas Norbert vagyok, a Hifidili csatornát látjátok. A kiegészítő, amit a mai részben a figyelmetekbe szeretnék ajánlani, nem más, mint az ISO Acoustics Gaia 3 rezgéscsillapító talp, ami, megkockáztatom, talán a legjobb hifis kiegészítő, amivel mostanában találkoztam. Lássuk! A sztori még ott kezdődött, amikor az egyik hifis barátom még jóval korábban vett magának egy ilyen Gaia 3 készletet az álló hangfalaihoz. Mondom, na jó van, akkor majd mesélj a tapasztalatokról. Annyit tudtam, hogy ez az ISO Acoustics nevű cég rezgéscsillapító eszközökben utazik, úgyhogy kíváncsi voltam a barátomnak erre az új hifis szerzeményére. Persze ő nem sokat szórakozott vele, nem cserélgette, feltette őket, aztán azóta is úgy hallgat zenét. Szerinte jobban szólnak vele a hangfalai. De azért már hónapok óta rágta a fülemet, hogy hallgassam meg én is, hogy én mit mondok, hogy nekem mennyire jönnek be ezek a tappancsok. Mondom, persze hozd át majd valamikor, csak aztán tolódott, vonódott, de nem sokkal ezelőtt eljött végre a pillanat, áthozta, hogy megmutassa. Dumálgattunk, meghallgattunk egy-két új zenét, aztán fel is dobtuk a Gaia talpakat. Hoppá, fácán kaptam föl a fejemet, úgy minden élesebben szólt. Na jó van, Csöpi, akkor ezt, ha csak itt ennek utána járunk, ez nekem gyanús, ezt leteszteljük. De mielőtt beszámolnék a személyes tapasztalatokról, mindenképpen ejtsünk néhány szót arról, hogy miért fontos, miért érdemes odafigyelni a hangfalaink alátámasztására, legyen az állványos vagy álló hangfal. A vibrációk, rezgések ugye a hangfalak velejárói, amelyek aztán befolyásolni tudják a hangszórók által kibocsátott hangot. Talán Paolo Tetson, a Sonus Faber vezető tervezője fogalmazta meg egy helyen legrövidebben és legérthetőbben a lényeget a témával kapcsolatban. Vagyis, ha minél magasabb szintű zenei reprodukció elérése a célunk, akkor nem csak az a fontos, hogy a lehető legjobb hangot előállítsuk, hanem a lehető legjobb csend előállítására is törekedjünk. Magyarul a hangfalrendszerünk az alátámasztáson, a felületen keresztül, amin nyugszik, közvetlenül fizikai kapcsolatba kerül a környezetével. Így a hangfal belső rezgései átadódnak a padlónak, a szekrénynek, a bútoroknak, sőt, még a többi elektronika is felveszi ezeket a rezonanciákat. Így létrejön egy úgynevezett akusztikus kosz a hallgatói helységben. Na most ezeket a hangfal által keltett rezgéseket nem csak átveszik a helység elemei, hanem ezek a rezgések vissza is verődnek a padlóról, az adott felületről, és visszajutnak, visszakúsznak a hangfal lábain keresztül a hangfal belsejébe. Ez megint csak nem kívánatos jelenség a tökéletes hangzás szempontjából. A rezgéseket tehát csillapítani kell. Ezért fontos a hangfalaink megfelelő elcsatolása, elszigetelése. Itt jön képbe a rezgéscsillapító termékeket gyártó és forgalmazó ISO Acoustics kanadai cég. Ők egyébként már több évtizedes tapasztalattal rendelkeznek a professzionális rádió és tévéstúdiók tervezésében, kivitelezésében. Az említett visszaverődő rezgésekről a következőt írják a honlapjukon. Ezek a belső rezgések, amelyek a hangfalak elhelyezésének a következménye, hangminőségromlást eredményezhetnek.
illetve okozhatják, hogy a hangkép kevésbé lesz levegős, háromdimenziós hatású. Orvosolandó ezt a problémát, egyszerű mérnöki alapelvekből kiindulva kifejlesztettek egy saját technológiát, amit aztán a különféle rezgéscsillapító eszközeikben alkalmaznak, egészen az otthoni hifitől a stúdiós vonalig. Amely technológiát természetesen a Gaia 3 rezgéscsillapító talpakban is megtalálunk. A Gaia 3-at kézbe véve azonnal tetten érhető a minőség. Szinte süt róla az első osztályú kivitelezés. Maga a fémház rozsdamentes acélból készült, és kapott egy nagyon szép, krómos, sötétszürke, csillogó bevonatot. Egy készlet Gaia 3, ami azt jelenti, hogy egy dobozban 4 darab van, mintegy 90 000 forint környékén kapható jelenleg. Egyéb iránt az Isoacoustics Gaia sorozata 3 tagból áll, Gaia 1, 2 és 3 megnevezéssel. Mivel a gyártó különböző tömegű hangfalakra, különböző súlytartományokra hangolva kínálja ezeket a modelleket. A mi legkisebb Gaia 3-unkat például olyan hangfalakhoz javasolja, amelyeknek a súlya maximum 32 kg. Tehát az adott tömegű hangfalunkhoz passzoló modellt érdemes kiválasztani a sorozatból. A Gaia talpak felszerelésénél mi sem könnyebb mutatvány. Meglévő lábak vagy tüskék helyére egyszerűen becsavarozzuk őket. Mindössze arra kell ügyelni, hogy a talpakat a logóval előrefele, a hangszórók sugárzási irányának megfelelően helyezzük fel. Minden Gaia szett 3 méretű csatlakozási lehetőséggel érkezik. A Gaia 3 például egy 8-as, 6-os és egy 1/4-es menetű csavaradaptert tartalmaz. De arra is van lehetőség, hogyha nem lenne megfelelő a csavarméret, hogy egyénileg meghatározott menetméretű csavarok is rendelhetőek. Ezen kívül a doboz tartalmaz még egy kis mini villáskulcsot, ami megkönnyíti a hangfalak elhelyezése után a pontos vízszintezés beállítását. A technikai részletek után térjünk is át a gyakorlatra. Avagy a Gaia 3-mal felszerelt hangfalam hogy szól? Jobban szól? The summer wind came blowing in from across the sea. It lingered there to touch your hair and walk with me. A terv az volt, hogy miután feldobtuk a Gaia talpokat, úgy hagyom, aztán majd néhány hét múlva visszatérek rá. Egyfelől az volt bennem, hogy ennyi idő után már felveszi a fülem a hangzást, hozzászokott, könnyebb lesz meghallani a különbséget, ha egyáltalán. Másfelől meg ugye ez egy szerelős történet, tehát a gyors egymás utáni AB teszteket nem olyan gördülékeny kivitelezni. Természetesen nem bírtam ki, furdalt a kíváncsiság, úgyhogy 2 nap elteltével, egy vasárnap délután mondom, jó, akkor most cserélgetünk. Első körben visszatettem a gyári tüskéket, és úgy hallgattam meg. Te Jézus Mária, mint ha zsákot húztak volna a hangfalakra. Olyan tompa, brummogós lett a hangja. Mi van? Hogy? Hallgatom, olyan fura volt az egész. Jó, tegyük vissza a Gaia talpakat. Nem igaz. Egy gyönyörűen tiszta, minden részében artikulált, felszabadult hangot kaptam. Egyszerűen sokkoló volt a különbség. 4 darab szám után már hívtam is a havert, hogy figyelj, mennyiért adod el ezeket a talpakat? Azt mondja, ja, jó van, köszi, akkor jól hallottam, nem adom el. Úgyhogy az elején folyamatosan pislogtam, hogy ezekkel a Gaia talpakkal ilyen mértékű hangminőségjavulást lehet elérni. Legalábbis itt nálam, az én hangfalaim esetében. Az első, ami feltűnt, amikor a Gaiával zenéltem, hogy a mélyeket pikpak rendbe rakta. Összeszedetten, katonásan, rendkívül definiáltan szólt a basszus. Egyszerre eltűnt a háttérben dübörgő elefántcsorda, aminek a létezéséről nem is tudtam.
Tehát amikor a Tüskékkel hallgattam, mindig volt a háttérben egy folyamatos bugyborékolás, brummogás a zenében. A Gályával megszűnt, csend lett, rend lett. Aztán a középtartományban meg egyenesen szenzációs változások történtek. Az énekesek mintha plusz mikrofont kaptak volna maguk elé. Amikor Simone Kopmayer énekesnő Emotion című albumát hallgattam, már csapkodtam a térdem örömömben. Nem csak gyönyörűen kirajzolta az énekesnő hangját, hanem tér nyílt körülötte, levegőt kapott az egész előadásmódja, volt egy mélysége, kifutása a hangjának. Sokkal tisztábban, csengő hangon énekelt. És egyébként a Gályával minden részletesebb lett, illetve nem lett részletesebb, csak minden részletet hallottam a zenében. A hangkép nyugodtabbá vált, és olyan magától értetődő volt a zene mondani valója. Én nagyon szeretem a big band zenét, amikor egy sokfős nagyzenekar úgy igazán belekezd egy nótába. Például Kenichi Tsunoda big bandjét hallgatva a Gályával, sokkal ritmusosabban, mondhatnám, pontosan ritmusban játszottak. És mintha szétültették volna a zenekart. Tágasan, szélesen szólalt meg a zenéjük. És megint csak tisztán, meglepően tisztán. Talán amivel legjobban meg tudnám fogni a Gaia 3 rezgéscsillapító talpak hangzásra gyakorolt hatását, az egy fúvósoktól, rezesektől vett hasonlat, amivel egymás között szokták jellemezni, hogy ki hogy játszik a hangszerén. Tehát úgy szépen vagy szőrösen szól a cső. Visszatérve egy mondat erejéig a talpakban rejlő technológiára. Az Isoacoustics nagy vonalakban leírja a technológia miben létét, adatokkal, mérésekkel megspékelve. De érthető módon a pontos részleteket nem árulják el. Azonban maga a működési elv könnyen lekövethető. Hiszen ha felszereltük a talpakat, és megpróbáljuk megmozgatni a hangfalakat, akkor más, merev lábakkal ellentétben látható módon némi elmozdulást engedélyez a hangfalak alátámasztásában. Én nem vagyok egy antivibrációs szakember, de valahogy kíváncsi voltam, hogy a gyakorlatban hogy jön ez össze, amit már a fülemmel hallottam. Ezért lefolytattam egy szupertudományos tesztet. Működés közben rátettem a nyitott tenyeremet először a tüskével felszerelt hangfal tetejére, utána pedig a gályával felszerelt hangfal tetejére. Az eredmény nem volt meglepetés, de valahol mégis. Érdekes volt megtapasztalni fizikailag is a különbséget. A tüskékkel szerelt hangfal tetején érezni lehetett a vibrációt, rezgéseket, ahogy szólt a zene. A gályán álló hangfal teteje nem csinált semmit. Nyugalomban volt. Egy szál rezgést nem lehetett érezni. Egy szó mint száz, ezek a gályatalpak annyira bejöttek nekem, hogy jó magam is beneveztem egy új Gaia 3-as készletre a hangfalaim számára. A helyzet az, hogy a fejlesztési terveimet a rendszeremben pillanatokon belül zárójelbe tették. Legyen az kábelezés, akusztikus panel, switchek és a többi. Messze fölülmúltak bármilyen más hifis kiegészítőt, amivel mostanában próbálkoztam. Az az igazság, hogy újra beleszerettem a hangfalaimba. Nem mintha eddig rossz lett volna a kapcsolatunk. Köszönöm, hogy újra velem voltatok, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett és hasznosnak találtátok, kérlek iratkozzatok fel, és nyomjatok egy like gombot, ha van megjegyzésetek, írjátok meg a komment részben, vagy e-mail útján. A viszontlátásra!